Érdekes tények a napkorsókról. Első. A napkorsók Venezuela és a szomszédos országok táblahegyein élnek, egymástól elszigetelve, így élőhelyenként más fajt találunk. Második. Minimális tápanyagot, tiszta esővizet, magas páratartalmat és sok napsütést igényelnek. 25 fok felett már szenvedhetnek. Harmadik. A csapda egy levélből alakult ki, amely tölcsérszerűen összehajlik és az alsó részen összenőtt. Ebben tárolja az emésztőenzimes folyadékot. Negyedik. A napkorsó virágzata szép, kecses, a pollentok a zenei a hangra nyílik ki. Ezért hangvillát használnak a mesterséges beporzáshoz. Ötödik. Lassan növő, igényes, ezért drága növény. A csapdák ridegek, törékenyek, ezért a szállítása is nehézkes lehet. Ha már volt ilyen növényed, írd meg a videó alatt. Köszönjük, hogy velünk tartottál!